Sziasztok, beteg lettem. Igen, ja, halljátok, taknyalok, már elkaptam a testvéremtől, a Linettől. Ha szeretnétek, hogy meggyógyuljak, pedig már iskolába kéne menni, mert ma voltam a fellépésen, úgyhogy nem én mondtam a verset, mert nekem nincs is versem, úgyhogy a testvéremnek, Zoénak, igen, tudjátok, mondtam, beszéltem róla szerintem, nem emlékszem semmire, mert olyan beteg vagyok. Jó, halljátok. Ha meg akarjátok, hogy gyógyuljak, akkor nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel, és írjatok valamit kommentbe. Ezt nagyon megköszönném. Ha szeretnétek, hogy a kedvenc videósotok gyógyuljon meg. Ezt tényleg úgy, nem is tudom, hogy köszönjem meg nektek. Akkor majd aki írt, tartad bele, mondom az egyik videóban nevét. Igen. Legyen egy papírra, és vagy megmutatom, vagy felolvasom. Igen. Továbbra írjatok valamit kommentbe. Nem is baj, hogyha nem írtok, csak lájkoljátok. Légy, lájkoljátok, iratkozzatok fel, hogy gyógyuljak meg. Puszi.